Itt még csak az alapjai voltak meg az állatpark Indiaházának, tavaly nyáron még javában dolgoztak rajta a szakemberek. Azóta pedig már el is készült a legújabb attrakció, amelyet pénteken hivatalosan is átadtak a létesítmény zöld piramisának szomszédságában. Almát és különféle zöldségeket falatoznak a nemrég ide költöztetett teknősök. Szomszédjukban a hatalmas orrszarvú, amely az India állatvilágát bemutató ház 60 férőhelyes látogató terének legnagyobb lakója. Ebben a házban van most Európa legkorszerűbb indiai rinocérosz tartóhelye, ami azért is fontos, mert ebből az állatból alig 2000 él már a világon, ebből 3 itt van Nyíregyházán, és hát a kipusztulás szélén van, tegyem hozzá, kevesebb van belőle, mint az oly nagyon ismert óriás pandából. Tehát ez egy nagyon ritka és kurens állat, és egy nagyon jó helyet kellett neki létrehozni, és már a héten elzarándokolt hozzánk két állatkertigazgató kollégám, és hát mondjuk így leesett az álluk, le voltak nyűgözve, úgyhogy mi már örülünk annak, hogy ez szakmailag is nagy siker. Papagájok, sőt kígyók is láthatóak az új épületben, amelybe a látogatók az elmúlt hetekben már beléphettek. Van itt tengerparti táj cápa medencével és mangrove mocsárral. Nem csak állatokban gyönyörködhetünk, azonban élő növényes dekoráció, műsziklák, teráriumok és helyi viseletek mind a távoli ország hangulatát idézik. Ez már a negyedik olyan beruházás az állatparkban, amelyet a Nyíregyházi Modern Városok program tartalmazott. Ebben a modern városi megállapodásban, amit 2015. november 10-ként kötöttünk, az állatpark egy egész fejlesztési csomaggal szerepelt, amiből már ez a negyedik elem, ami megvalósult. Az első volt a bejárat, a látogatócentrum, aztán a Hópárduc kifutó, aztán ott volt a Pangea Hotel, és ott volt az ökológiai sétány, ami infrastruktúrát is jelent, és itt velem szemben már megkezdődött a legnagyobb attrakció, a jégkorszak első ütemének a kivitelezése, ami önmagában 6,3 milliárd forint. A Modern Városok program országosan körülbelül 4000 milliárd forint fejlesztési forrást tartalmaz. Ennek fele fejeződött be 2016 és 21 között. Gyopáros Alpár kormánybiztos azt mondta, Nyíregyháza ennél jobban áll. Az a helyzet, hogy Nyíregyháza ennél sokkal jobban áll. Nem, azt remélem, hogy 2025-re be fogjuk tudni, vagy legalábbis el tudjuk kezdeni az összes projektet, amit eddig még nem kezdtünk el megépíteni, tehát már az építkezési szakaszban. Ezért talán nem annyira ildomos előre érmeket osztogatni, de az biztosan elmondható, hogy Nyíregyháza dobogós helyen van már most a 23 megyei város közül a megvalósítás ütemét illetően. Hogy pontosan miről beszélünk ma 2021-ben, valamivel több mint 60 milliárd forintnyi forrásigényel fordult a kormányhoz 2015-ben a megállapodás aláírás, akkor Nyíregyháza városi vezetése, és ebből 45 milliárd forint az, ami már hasznosult. És hogyha a projektek darabszámát vizsgáljuk, akkor pedig még szebb eredményről tudunk beszámolni. Ilyen volumenű fejlesztés vidéki állatkertben még soha nem volt az országban. A sóstózó célja egyébként a beruházásokkal az, hogy ne csak szórakoztasson, hanem szakmailag is minél magasabb szinten teljesítsen.